Christian Pars, nový rekord meetingu v hode kladivom. Dvakrát ste vylepšili rekord meetingu v dnešnej súťaži. Čo vám pomohlo k takému výkonu? Kétszer megjavítottad a versenyrekordját. Mi segített, hogy ilyen jól dobtál? Hát egész évben készültünk erre a versenyre, hiszen ugye ez a kalapácsvetésnek a Hammer Challenge-nek a harmadik állomása, és így jól kellett szerepelni. Nagyon jól mentek az edzések, most egy új mozgást vittünk bele az idei évbe, ami úgy néz ki, hogy elég jó lesz. Itt még azért kell fejlődni a végén egy picit, és akár 83 fölé is tud kerülni. Boli to tretie preteky seriálu IAF Challenge, v ktorom chce uspieť. Zaviedol si v technike nejaké novinky, skúša to a chcel tu veľmi uspieť a verí, že keď to ešte zdokonalí, tak môže hodiť až 83 metrov. És hát örülök annak, hogy sikerült a versenyrekordot megjavítani, hiszen az enyém volt az előző is. Mindenképp úgy jöttem ide, hogy 81 méter fölött szeretnék dobni. Že prišiel sem s tým, že chce hodiť 81 metrov a zlepšiť vlastný rekord meetingu, ktorý predtým držal. Len 17 cm vás delilo od osobného rekordu, takže určite vám forma vrcholí. Nie je to ešte zavčasu? Predsa vydrží to až do tej olympiády? Csak 17 cm maradt el egyénihöz. Nem vagy jó ilyen formában nagyon korán a olimpia előtt? Nem, erre még szeretnék rárakni egy métert. Necíti sa, lebo ešte si myslí, že ešte musí pridať ešte meter, aby mohol na olympiáde byť v rovnocenný súper o medaily. Hádzali ste len 2 pokusy. Čo bolo dôvodom, že ste nedokončili celú súťaž, celú sériu? Csak két dobás volt, már mióta oka? Sajnos van egy pici hátizom húzódásom, amit féltek. Tudok vele dobni, de egy rossz mozdulat dobás közben is megszakadhat jobban ez a kis pici húzódás. Drobné natiahnutie chrbtového svalu, ale hociaký nejaký horší pohyb by mu mohol spôsobiť vážne zranenie, tak preto radšej neriskoval ďalej. Ďakujeme za rozhovor. Köszönjük szépen. Thank you.